ügyesebben csináltad ezt a leszállat. Látom, milyen puhán leért? Oda. Jaj. Egy kicsit szídültem. Na, ügyes volt. Ezt segítek. Egy. Na, ügyesen belőle. Beleugrod, sok be. Így. És siklányos. Na, ilyen amúgy, amikor magad repülsz is. Jó? Jaj. Itt hagyjam, Szabika! Hova terítsük? Jaj, nincsen. Kint elvigyük majd? Nincs? Elég. Meg még a elnyő kihúzzuk, Zoli. És hú nem cigizünk? Zárnya mellett. Igen, oda kihúzzuk. Miért megint cigiz? Kiégeti az elnyőt, elég egy szikra elviszi, én jártam, úgy kiégeti az elnyőmet. Jaj, hány igerem van. Úgyhogy nagyon nem szeretjük a dohányos